Total Car előnyérő következő autója, ez a Mercedes CLK 209-es sorozatból. Különleges, mert V8-as motorral van, 5500 köbcentivel. Annyira ritka, hogy amikor olvastam a jelentkezést, akkor én azt gondoltam, hogy a V8-as ebben a nagy köbcentiben csak az AMG modellekben volt, de nem. A másik különlegesség pedig ebből adódik, hogy ez a típusú V8-as szívómotor itt a környezetvédelmi normák szorításában gyakorlatilag ezzel a csúcsára ért, mert később kezdték leváltani a kisebb lökettérfogatú feltöltött motorokkal, most pedig ez egy olyan motor, ahol a gyártó belerakta mindazt, ami akkor technológiai rendelkezésre állt, ezért változó szelepvezérlésű, mind a szívó, mind a kipufogó tengelyen, mindkét hengersoron, változó hosszúságú szívócsővel rendelkezik. Ugye 5500 köbcenti, ami már eleve a nyomatékot biztosítja, de hogy így, hogy változó szelepvezérlés és változó hossz van, viszonylag széles fordulatszám tartományban a motor nagyon erős, nyomatékos, és egyébként pedig felépítését tekintve tényleg a legkorszerűbb könnyűfémblokk, komplett könnyűfémblokk, kovácsolt főtengellyel, egy igazi profi V8-as motor. Ezek után, a sok szép dolog után kíváncsiak vagyunk rá, hogy a gyári 388 lóerőjét tudja-e itt a mérőpadon. Mióta van nálad? Pontosan egy éve vásároltam az autót. Direkt ezt kerested, vagy véletlenül szembe jött, és azt mondtad, egy szívó 5005-ös V8-as nem engedek el? Is azt mondanám. Igazából egy adott pénzeszközből szerettem a legnagyobb teljesítményű autót megvásárolni, és egy rövid keresgélés után bele is futottam rögtön az autóba, úgyhogy megvásároltam. Kíváncsi lettem volna a szűrési paraméterekre. Például még mi volt, ami a szűrési paraméter nagyon egyszerű volt, tehát mi a legerősebb autót szerettem volna megvenni, de nem sportautót szerettem volna. Szegeden lakok, nincsenek versenypályák a közelben, nincsenek olyan hegyi kacskaringós utak, ahol ezt igazából ki lehetne autózni. Egy jókat gyorsulgatni azt lehet, és ennek az autónak a hangját élvezni. Ez egy emocionális autó. És beváltotta a hozzáfűzött reményeket? Maximálisan már egy év megvan, és általában rövidebb idő alatt le szoktam cserélni az autóimat. Tehát ilyen gyorsan autót cserélgetős így van. És nem azért, mert nem szeretem meg őket, hanem azért, mert kíváncsi vagyok mindig az újra. És jól megy? Úgy szubjektívan, úgy? Teljesen jól megy. Irgalmatlanul jól megy. Mit gondolsz, meg lesz a 388 lóerő? Tudom, hogy a szívómotorok általában nem tudják ezeket a teljesítményeket, ehhez hozzá van nyúlva, itt a vezérlést is módosították, és a kipufogóban is van egy kis huncutság. Viszont most nagyon meleg van, 36 fok van, szívó és a motor szerintem nem lesz meg, 380 lóerőt tippelek. 380, én pessimistább vagyok, én 375-öt tippelek, és akkor meglátjuk. Rendben. Jézus anyám, milyen hangja van ennek? És általában úgy kezdődnek, hogy a Peti elkezdi forgatni a motort, ha hideg azért tartja egy bizonyos fordulaton, ha meleg, akkor pedig csak egyszer felpörgeti, megnézi, hogy stabilan áll-e a görgőkön. Ez az autó már, ahogy felpörgette, már akkor konkrétan libabőrös lettem, és kicsúszott egy az ördögöt kifejezés a számon, mert ugyan elhangzott, hogy valamit csináltak a kipufogóval, de valójában gyári kinézetű a kipufogó, lehet, hogy valamelyik dobba nyúltak bele, vagy valami. Ezért egy picit hangosabb lett, de nem úgy hangos, hogy zavaróan, hanem egy ilyen mély tónusa lett a motornak, és amikor elkezdődött a mérés, ahogy a terhelést megkapta a motor, akkor ez a még jobban mélyült, és amikor elforog egy V8-as motor 6000 fölé, és ilyen kipufogó van alatta, annak fantasztikus hangja van. Az értékek nem lettek ennyire fantasztikusak, mert 347 lóerő a kerekítés szabályaival, 388 helyett, tehát 40 lóerővel kevesebb, viszont nagyon szépek lettek a görbék, jól látszik, hogy ugye ez egy ilyen okosan megcsinált, elektronikusan szabályzott motor. Ahogy elkezdte terhelni a Peti a motort, nyomni a gázpedált, magyarul szépen felment a nyomaték, és majdnem vonalzó mellett egyenesen egész 5500-ig
fent van 430-440 Nm-nél, és utána jön le. Magyarul itt valahol 2002-nél odalépünk ennek az autónak, akkor azon túl, hogy van ott is 200 lóerőnk, van 440 Nm nyomatékunk, azzal már azért meg tud indulni. Lehet látni egyébként nagyon szépen, ahogy 4000 környékén a vezérlés kicsit vált, szépek a görbék, szépen kilapul a teljesítménygörbe, itt egy 1000-es tartományban végig maximális teljesítmény nagyon közelében van, de az eredmény azért kevesebb. Mit mond a tulajdonos? Az kevesebb, viszont én még így is remegek ettől az óriási hangélménytől, amit itt átélhettem. Hát most már annyiszor mondtam tulajdonosoknak, hogy nincs oka panaszkodni, hogy már szinte közhelynek érzem, de egy ilyen görbével, ilyen hanggal és ilyen szép állapotú autóval nincs okot panaszra. Maximálisan elégedett vagyok, így van. Köszönjük szépen, hogy elhoztad. Köszönöm. A Totalcar erőmérő következő autója, ez a sárga Pontiac GTO, és ha így képről nem ismeritek fel, ne szégyeljétek magatokat, nagyon ritka autó, Magyarországon kevés van, de ami minket érdekel, hogy ebbe a C5-ös Corvette-nek a blokkja van, az LS1-es, kíváncsiak vagyunk, hogy tudja a gyári 350 lóerőt itt a mérőpadon. Ha ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a Totalcar YouTube csatornájára, mert még nagyon sok érdekes autó jön az utcáról.